Sziasztok testvérok! Itt Manó, és ebben a videóban meg szeretném nektek mutatni a legújabb LPS szerzeményeimet, amik annyira nem újak, mert az első felvétel az, hogy egy hónapja készült, és nem volt időm megvágni, mert hogy miért? Hát vizsgák. Úgy érzem, ez elég kemény magyarázat rá, és ezt el kell fogadnotok, mert első a suli, meg volt egy csúnya nagy versenyem is, ami szerencsére jól sikerült, na mindegy. És Csibével meg nem tudunk nagyon összefutni, mert hétvégén áthívtam kétszer, mert hosszú hétvége volt, és egyszer sem jött át. Kedves, nagyon kedves. Úgyhogy ne engem utáljatok érte. Aztán a többi szettet szülinapomra kaptam, és volt egy, amit csak vettünk spontán, mert nagyon tetszik az új APS kollekció, de majd meglátjátok, hogy miről beszélek. Na jó, akkor ugorjunk is a videóba. Ezt a csomagot most rendeltem, és egy nagy dobozban jöttek, és régi fajta APS-ek vannak bennük elméletileg. Szóval nézzük is! Ez komoly. Ez egy hagyma. Miért van az LPS-eim helyett benne egy hagyma? Miért? Miért? Ez nem LPS. Ez egy hagyma. Egy hagyma. Nem áll. Nem áll. Nem áll. Szóval viccet félretéve megvannak az LPS-ek. Csak én nagyon viccmester vagyok. És nagyon örülök az LPS-nek, úristen. Sokkal királyabbak, mint a képen. Na jó, kezdjük mondjuk vele. Igen. Jó, sikeresen felborítottam, ügyes vagyok, tudom. Ez egy dándog. Még sosem volt dándogom, úgyhogy eszméletlenül örülök neki. És nagyon tetszik, főleg a szép kék szeme. És nagyon örülök neki, és olyan király, és ez az új kedvenc fiú LPS, mert nagyon kevés fiú LPS-em van, és kéne sorozathoz. Szóval ez nagyon magány. Itt a kis lyukacska, a lábán. És nagyon örülök neki, és annyira tetszik. Kiörvendem magam a többin is, mert még van jó pár, és a videó hosszú lesz. Szóval ő a következő. Igen, ez egy short hair, vagyis rövid szőrű cica, de mindenki short hairnek nevezi. Short hairnek, nem tudom. Az ilyen ragokkal mindig keverem, mikor ilyen hosszú mellé kell tenni, mert nem. Hagyjuk. És neki is van ilyen kis lyukacska a talpán. Ő az egyik kedvenc ilyen rövid szőrű macsekom. Mármint, hogy az összes közül, amit kiadtak, és nagyon nőttem, amikor megtaláltam. És nagyon tetszik. Amit viszont megjegyeznék ezekről az LPS-ekről, hogy eszméletlenül jó állapotban vannak. Tehát, mikor megrendeltem, a képen gondoltam, hogy kicsit koszosak lesznek, vagy valami. A képen nem nagyon látszott, mert kicsit rossz minőségű volt. De megjöttek, tehát olyan szinten tiszták, meg olyan szinten lettek rá vigyázva, tehát ilyen egy kopás nincs rajtuk, és nagyon durva. Tehát visszanézem azokat, akiket egy évvel ezelőtt kaptam újonnan. Na jó, hagyjuk. A következő LPS, aki a legjobban tetszik, az mind a három közül, az ez a cica. Na, rólam azt kell tudni, hogy fehér tigrismániám van. Tehát, meg tigrismániám is. Tigris az egyik kedvenc állatom, a fehér tigris meg különösen, és van egy tucat tigrises pólóm, meg tigrises párnám. Jó, az pont nincs. De van fehér tigris pusom, amiért kiadtam egy csomó pénzt, pedig nem is ért annyit, de nekem az kellett. Kicsit mániákus vagyok, nem mindegy. És most végre megkaptam az egyik álom LPS-emet, aminek nagyon-nagyon örülök. Wow, csak ezt tudom róla mondani. Itt a kis LPS félet, és nagyon tetszenek a színei, mert fekete.
meg a pasztelszínek, meg fehér, meg amúgy minden színt szeretek, de ő kifejezetten, tehát maga a színes szállítása. És ő is írtó jó állapotban van. Csak azt tudom mondani, hogy wow, mert eszméletlenül örülök neki, és nagyon-nagyon tetszik. Megmutattam őket, megmutatom a többi VLPS-emet is, akik közül, tehát akik tényleg új fajták, és ugyanolyan vettem őket, és már mindet kibontottam, mert nem voltam képes várni. Közülük az egyiket megint régebben kaptam, és az egyiket pedig most gyereknapra, amiket nagyon köszönök anyáiknak. Nem tudom, mik ezek a hangok, ne kérdezzétek. Jó, kezdem a régebbivel. Bam! Ő az új kollekcióból van, és tehát az újfajta LPS-sel nekem sosem volt különösebben bajom. Persze nem tetszett annyira, mint a régi fajta, de ez a legújabb kollekció, ez most eszméletlenül király. És ezt régebben vettük, ugye? És azt kell mondanom, hogy a mostanira itt teljesen kifosztották az üzletből. Tehát így, mikor megint mentem abba az üzletbe, tele voltak vele, tehát ilyen 3 sor tele volt vele, és mostanra már csak az egy maradt, amit megvettünk. Tehát nagyon durva, hogy az emberek hogy lerohanták és megvették ezeket. A rókáról annyit mondanik, hogy szeretem a rókákat, nem a kedvenc állatom, de amúgy nagyon szeretem őket is, mint állatot szeretek. És nagyon tetszik a póza, hogy ő olyan kis fancy, és olyan cuki, és nagyon tetszik. És annyiszor hallhatjátok, hogy nagyon tetszik, de hát ha ez az igazság, akkor nem fogok hazudni. Nem, én nem kaptam. Az ez a kutyú, aki szintén ugyanúgy... Hoppá. Erről a kutyúról annyit, hogy nem nagyon tud megállni a lábán, és ez is a legújabb kollekcióból van, és ő volt az utolsó az üzletben, mikor visszamentünk, mert direkt ezért mentem vissza. Ez a kutya is nagyon tetszik, mert nagyon cuki, és látszik rajta, hogy ez egy tacskó, és látszik rajta, hogy állatszerű, és az is megvan benne mégis ez a mesei elem, vagy nem is tudom, hogy nevezem, ami az előző kollekcióra nagyon jellemző volt, és a legtöbb embernek pont azért nem tetszett. Viszont mostanra nagyon jól eltalálták azt a arányt, hogy mi mennyire kell benne legyen, és nagyon tetszik, és nagyon cuki a kék szeme, meg olyan, mint egy süti ezzel a sárgával, meg ezzel a barnával. Egy hatalmas tündér LPS szett. Nos, aki követ engem LPS Aminon, az láthatta már. Kövessetek be. Elméletileg Csibinek még nincsen felhasználni, mert megbeszéltük, hogy külön csinálunk. Na jó, kövessetek be, és hogyha nincs még LPS Aminutok, akkor regisztráljatok, mert nagyon király a közösség, és az egyik dolog, ami nem tetszett benne, az az, hogy angolul van, de ja. Megmutatom az LPS-eket, mert ez a videó nem arról szól. Ez egy nagy szett, kezdjük a legnagyobbal belőle. Aki a tündér királynő, most már egyből gondolhatjátok, hogy még ez a szett. Világít, de most nem nagyon látszik, mert ugye itt süt a nap, meg minden, de így kicsit. Hát az előbb ilyen kis nagyon cuki csillogós, és a tündérekről ugye az szokásos, hogy nem lehet behatárolni, hogy milyen állatot, mert egyszerűen nem megy. És eszméletlenül tetszik, nagyon-nagyon. És nagyon szépen köszönöm. Szintén szóval nem nagyon tudok róla mit mondani, mert az, hogy milyen cuki, meg hogy mennyire örülök neki, magáért beszél, és már rengetegszer elmondtam. Hát ő szerintem egy fiú tündér, de ez kétséges, és nem nagyon tud megölni a lábán, mert ilyen kis kerekített, vagy nem tudom milyen, és felborul. Szóval szegénykét majd oda kell ezt rögzítenem mindenhez gyurmaragasztóval, de nem baj, mert nagyon örülök neki is. Úristen, milyen cuki a farkinzája. Szintén egy nagyon cuki tündér. Őt ismerhetitek a Dale Ferris sorozatából. Persze a legtöbb LPS-t onnan ismertek. Mondjuk ez normális, mert ő tényleg nagyon magány sorozat, és nagyon ügyes a Dale. Szóval ő a kis cuki tündér, most a neve nem jut eszembe, de ő ott szerepel benne, és nagyon cuki. Ami egy dolog, ami így kifogásolható szerintem, hogy a haja meg a farka más színű, és ezért ez úgy néz ki rajta, mint egy kaki. Utáljatok ezért, de nekem ez róla a benyomásom. De amúgy azon kívül nagyon cuki, olyan, mint egy kis hörcsög. Csak én hívom krokodinónak. Ő is nagyon tetszik, hogy ilyen fogpasztás színe van.
És tehát nagyon tetszik a színe, úgy őszintén, hogy így összeállításban. Ezzel azt hittem, hogy ez a bajom, hogy a pár tündérnek ugye a színei nem tetszenek. Ugyan az előzőnél is mondtam. De neki nagyon tetszik ez a színes szállítás, meg nagyon cuki ez a tündér. És amit észrevettem, hogy kb. Minden tündér van más színben a tündérek közül, kivéve ezt nem találtam meg egy ilyen kollekció lapon sem. Nem tudom, hogy azt, hogy hívják azt a gyűjtőlapot, de ilyen alakút nem találtam még egyet, és szerintem nagyon cuki, ez szerintem egy vízitündér, vagy valami ilyesmi, mert vannak hátyak a lábai, valami ilyesmi. A kedvencem az összes közül, az ez a virágos, aki szerintem eszméletlenül aranyos. Nem tudom, miért tetszik ennyire, de ő is kicsit olyan, mintha egy sárkány lenne. Meg ha szerintetek nekem a sárkányban nyomásom van, na. És olyan cuki, annyira aranyos, nagyon tetszik, ahogy ül, és nagyon tetszik a nagy farka, és csak így forgatom, és mondom, hogy nagyon-nagyon tetszik. Légy színe, utáljatok ezért. Köszönöm. Amik még voltak ezek ehhez a szethez, azok ilyen kis kicsikék, ilyen kis kicsi bogarak, hogy nem tudom mik ezek, szerintem bogarak. Ez a kis cukiság, ez a kis pillangós cukiság, és ez a kis denevér cukiság. Hoppá. Mondjuk én ezeket a kicsiket nem szeretem annyira, mert nem sok mindenre tudom őket használni, de remélem majd videóban valahogy sikerül. Mert a helyzet az, hogy van belőlük vagy olyan kicsikből, vagy 20-valahány nekem, és mit kezdenem velük. De amúgy nagyon cukik mind, és nagyon-nagyon tetszenek, csak egyszerűen ilyen kis... Neked is van? Ó, nekem is, király. Szóval... Amúgy ne értsetek félre, mert tényleg olyan cukik és kicsit csillámporosak, mert csináltam velük egy fotót, amit láthatok LPS Aminon. És én nagyon szépen köszönöm azt az ettet. Nagyon ültem neki. Már láthattátok? Dreamer LPS-nél. Szóval... Bum! Hoppá! Az LPS kávézó, aminek nagyon-nagyon örülök, mert rólam azt kell tudni, hogy nagyon szeretem a kávét. És mikor megláttam a videójában ezt a szettet, így szóltam anyának, hogy anya, ezt kérem a szülinapra. És nagyon ültem neki, mikor megkaptam, mert nagyon-nagyon-nagyon-nagyon tetszik, és megint szeretném megköszönni. Kicsit hátrébb nyomom. Az épületet ugye már láttátok, szerintem videót. Vannak ilyen kis cigimapicák, amik ugye hozzá voltak, és így random fel kell őket ragaszgatni. Igen. És nagyon tetszik az épületben, hogy nem teljesen egyszínű, hanem ott zöld, ott rózsaszín, ott ilyen sárgás, és lilás, és kék. És tisztára ilyen... Nem is tudom hova tenni ezt az épületet, mert nagyon tetszik, és az egyik kedvenc kávézómra emlékeztet. Az is ilyen különböző színű. És voltak hozzá ilyen kis bútorok. Ugye ez a kis kanapé, ami ilyen nappancsos, és nagyon-nagyon-nagyon tetszik, és nagyon szép színe van. Aztán ez a cica alakú asztal, amit nem tudom, hogy gondoltak, mert így az LPS-ek így oké, ide tudnak eléülni a kis fotellel, de így ide a szefülekhez, tehát így megnyúlt elé őket a macska. Nem tudom, amúgy nagyon-nagyon tetszik, és nagyon király. Aztán az LPS-eket mutatnám még hozzá. A szuper cuki cica, aki olyan eszméletlenül cuki, hogy abban belehalok, olyan, mint Garfield. Úgyhogy nevezzük is el Garfieldnak. És egy ilyen kis cuki, ilyen mini izé, hívjuk őket mini izéknek. Akit továbbra sem tudom, hogy mire fogok használni, de nagyon-nagyon-nagyon cuki. Nézzük ki Mosomaci, vagyis szemétpanda. A little 1-inch man saved us. Well, if he got closer, I'm sure he'd be much larger. That's how eyesight works, you stupid raccoon. Don't call me a raccoon! I'm sorry. I took it too far. I meant trash panda. Is that better? I don't know. It's worse. It's so much worse. Szóval egy-két elengedhetetlen kiegészítő a kávézóhoz, az ugye a kasszagép, meg a mikrofon, ugyanis ez egy autós megálló szerintem.
hogy itt elhaladnak az autók, és akkor itt felveszik a rendelést, adják a pénzt, és akkor itt beleszólnak a mikrofonba, hogy mit készítsenek. Aztán egy ilyen étlap, egyéb elengedhetetlen kiegészítők, a bizarr színű kaja. Miért kék a croissant? Valaki ezt elárulná nekem? Cuki tányér, aztán ilyen bedesz művészkávé, mert ugye látható benne az a kis szívecske alakú kis habdekoráció, nem tudom, hogy nevezik azt. Egy-két dekovid, bár azokra annyira nem térjes. A következő nagyon király cucc az a kávéfőzőgép, ami wow, és a hordozható ilyen Starbucksra emlékeztető kis kávécucc. Meg egy jegyzettöm vagy étlap, bizarr színű keksz, és egy-két ilyen kis cuki kekszes csomag. Sokat gyára fogom elismételni magam, amivel azt mondom, hogy nagyon-nagyon tetszenek, és nagyon szépen köszönöm ezeket a szetteket, mert egyszerűen eszméletlenül királyak. És köszi, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, akkor iratkozódjatok fel, ha nem, akkor nem. Úgyis jó. Valamint, hogyha még nem láttátok, akkor nézzétek meg a Selfish mini nyereményjáték videónkat. Arról annyit, hogy LPS selfie-kért könyörgünk, mert csórók vagyunk és nincs nekünk elég. Szóval nézzétek meg, kérlek, és remélem nagyon jól telik a napotok továbbra is, és sziasztok!